Akkor leszakod a kapott a köcsög, mit ugasz fel nekem? Én vagyok a Billy. Én vagy te vagy a Billy, én vagyok a Johnny. Figyeljél, Johnny, hogy megmondom azt neked, hogy anyád te köcsög. Akkor azt mondod, Billy, hogy Billy vagy Billy? Vagy mi? Kurva. Kurva anyád, hát zsírtak mi a pálya veled? Az a helyzet, hogy le kéne fogni zsírtakra. Vagy nem vagyok akarok. Előgész. Ha nem vagyok akarok, nem ki a zsírtafuletből köcsög. És akkor mi van? Hé, Csumi Jolanda, kivente be ilyen baszottul a pofádat, bassz meg! Csumi zsírtaka, mostohán bemosok, mint gép! Mostohán bemosok, mint gép! Szép lapökeit fész! Örökön már is! Szép lapökeit fész! Szólj a segélyre, egy harapófogót, a faszánál fogva lógass föl, hadd nyúljon csak a fitmája, ding-dong! Köcsög, minket leszorozzon itten, bazd meg, én akarom, no. Gondolod? Mi? Kurva! Jó van,